Your picture perfect blue, sunbathing on the moon, stars shining as your bones illuminate. First kiss just like a drug, under your influence. It's hit me over, you're the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me now. Boom, clap, sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. Sziasztok, Lidi vagyok, és megpróbálok Attila the Bukalik és Kevin az olvasó nyomdokaiban lépni. Ők a két kedvenc videobloggereseim, akik könyvekkel foglalkoznak. Az első videómban szeretnék bemutatni két Grimm könyvet, John Grimm, a Csillagainkban a hibát, illetve az Alaszka nyomában. Mind a kettő könyv nagy kedvencem, és imádom tényleg mind a két könyvet. A lényeg az, hogy beszélni fogok mindig a borítójukról, a történetfelépítésükről, a szereplőkről, magukról, a történtekről, és ha spoiler van előtte, ordítok, hogy spoiler! Nálam nincs olyan, hogy ne tudjak beszélni spoilerezés nélkül. Remélem megértitek. Kezdjük a Csillagainkban a hibával, mivel őt kaptam előbb. Ő karácsonykor érkezett hozzám, méghozzá osztálytársamtól, osztálykarácsonyra. Na most, aki látta a filmet, vagy olvasta a könyvet, az tudja, hogy miről fogok beszélni. Augustus Watersről és Hazel Grace-ről van szó. Két fiatal, akik élik mindennapjukat a rákkal szenvedve. Azt gondolnánk, hogy más véget ér a könyv, ám de spoiler! Nem a lány hal meg, hanem Augustus. Spoiler vége. Na most én óriásit csalódtam abban, hogy mi van? Elolvastam, láttam, Jézusom, Úristen, miért nem Hazel? Mármint, na, értitek? Szóval nem azt akarom mondani, hogy Hazelnek kellett volna meghalnia, mert Augustus cuki. Nem erről van itt szó, hanem csak tényleg csavaros. Ugyanúgy, mint az Alaszka nyomában. Mind a két könyv tényleg rettenetesen csavaros, nagyon bírom Grimmben azt, hogy egyre csőbe tud húzni. Mindkét esetben csőbe húzott. Alaszka nyomában, spoiler, amikor Alaszka meghalt, spoiler vége, azt éreztem, hogy ez nem lehet. Nem lett igaz. Nem lett jó. Nem erre számítottam. Csak akkor, amikor spoiler, Sas bejelentette, spoiler vége. Nem, spoiler, hogy látta a holttestet, spoiler vége, akkor is teljesen kétségbe voltam esve, hogy ilyen nem lehet. Mindkét könyvet majdnem végigbőgtem, Alaszka nyomában jobban megérintett, szerintem többet adott hozzá a személyiségemhez. Szerintem az a fontos mindegyik könyvben, hogy minél többet adjon hozzá a személyiségedhez, illetve a lelked egyéni fejlődéséhez. Pontozni fogom a könyveket, ajánlás szerint, mennyire ajánlom, az szerint, hogy mennyire volt pontos a cím, és az szerint, hogy a tartalom megegyezően jó-e, illetve hogy na. Szóval, hogy a tartalom és maga a könyv vastagsága összeillik-e. Csillagainkban a hiba esetében ajánlás 10/10. Illik-e a cím magához a történethez? Természetesen igen, nagyon. Nagyon mély gondolat van már magában a címében is, és nagyon mély gondolatok vannak a könyvben is. A harmadik az pedig ugye az volt, ilyen már volt 3. Mindegy. Jó, borítóra ki szeretnék térni, és
És szerintem a Gabó kiadó által zseniális ötlet volt, hogy a 3 magyarul megjelenő Green könyvet öltöztessük már egyformán. De tényleg, gyönyörűek, imádom, nagyon-nagyon egyszerű, mégis markáns, felismerhető. Szóval, ha nem lenne rajta a John Green, vagy a Csillagaimban a hiba felirat, simán tudnám, hogy ez Green könyv, mert olyan a borítója. Igazából nagyon megtévesztőek a címek, mögött ugye ezek a kis sárga pöttyös jegyzetek. Várjunk, fordítva van a kamera. Na igen, szóval nagyon megtévesztőek ezek a sárga kis pöttyös jegyzetek, mert például ugye az Alaszka nyomában esetében az utolsó szavak, spoiler, a könyv elején teljesen tényleg megint csőbe húzott az író, mert azt gondoltam, hogy ennyivel beéri. De nem, ugye? Nem. Spoiler vége. Hát igen, tulajdonképpen én ennyit szerettem volna mondani erről a 2 könyvről. Attila, ha esetleg ide tévedsz, neked nagyon ajánlom Alaszka nyomában, mivel mondtad, hogy te nem sírtál még a Csillagainkban a hibán sem, garantált az Alaszkán a sírás, tényleg nagyon fordulatos, nagyon olyankor történik a dolog, amikor egyáltalán nem várod. Ajánlom. Ja igen, Alaszka nyomában pontozás. Címkötődése magához a történethez 7/10, ez az én véleményem, mert szerintem én úgy képzeltem el magát a történetet, hogy ahogy ugye a hátul van egy szöveg, ami most nincsen, mert én úgy szeretem, hogy nem borítóval, hanem ilyen papírborító nélkül szoktam olvasni, még a papírborítós könyveket is. Mindegy. Szóval, hogy a főszövegek nagyon megtévesztőek voltak, szóval ez azt hittem, spoiler. Ja, nem spoiler. Nem spoiler. Amikor Puffy, ugye már hátul is olvasható, hogy nagyon szeretne elmenni, függetlenedni a szüleitől, nem pontosan így, mindegy. Én azt gondoltam, hogy ez egy ilyen jó kis utazgatós, ide-oda szaladgálós történet lesz, de nem. Maradtunk a Calvert Creek falai között, illetve egyszer-kétszer kiszaladtunk, így is zseniális volt. Szóval mindenkinek nagyon ajánlom. Következő videómról kérdezfelelekes videónak tervezem, hogy egy kicsit jobban megismerjetek. Kommentben is kérdezhettek, illetve Facebookon is. Sziasztok, ez voltam én. Repülj el, rabmadár!